Olasz! Gyere tovább egyenesen! Gyere! Hopp! Azaz! Gyere! Ne nyújj hozzá! Ez a szép! Gyere! Indulj! Luizi! Gyere! Hopp! Kúszik! Nem baj! Küld be kúszni! Jutalom! Dicsérd meg nagy! Azaz! Hívjad! Hopp! Luizi! Gyere! Hopp! Kúszik! Azaz! Nagyon jó! Nagyon dicsérnek! Julcsi, tudod, hogy beszéltük, hogy Luizika, hát ki? Kúszik! Ez az, dicsérd meg! Jaj, de hú, Julcsi, ez nagyon jó volt! Szuper! Gyere! Ez Hopp! az! Gyere, Luizi! Gyere! Jaj, de jó! Azaz! Szuper! Nagyon szép! És fuss előre, fuss, és menj! Csak fussál, tessék, menjél, azaz, hívjad, dicsérd! Gyere! Ez az, előre! Váltsál, gyerünk, nem baj! Azaz! Azaz! Nézd, hogy be így! Juhú! Gyere! Luizi! Gyere! Nem baj! Azaz, várd őt meg! Az!